Sziasztok, Judit vagyok, webdesigner és webfejlesztő, a Judita Studio megalapítója. Ez az első YouTube videóm. Nem tudom, hogy hova fog ez a YouTube-os dolog vezetni. Egyelőre csak puffogó videókat fogok csinálni, amiről írhatnék egy regényt egy blogpostba, de még én sem olvasnám el. Így gyorsan kipuffogom magamat, és tisztába rakok néhány dolgot. Bocsánat. Sziasztok, Judit vagyok, a Judita Studio alapítója, webdesigner és webfejlesztő. Olyan dolgokról fogok puffogni az ilyen videóban, ami azokról a Facebook és egyéb hirdetésekről szól, ami olyan címszalaggal futnak az interneten, hogy mi a baj a weboldaladdal, miért nem hozza az ügyfeleidet. Akik láttak már ilyen hirdetést, biztosan nagyon jól tudják, hogy ezekkel a mozdulatokkal és hangsúlyal és mindenfélével mire célozgatok. A helyzet az, hogy a pufogásom arról szól, hogy amikor egy weblap tulajdonos meglát egy ilyen hirdetést, akkor vajon mit érezhet itt legbelül. Mert én, mint webfejlesztő, nagyon jól tudom, hogy mit érzek legbelül. Kíváncsiságból mindig is minden ilyen hirdetésre rá is kattintok, hogy megnézem, hogy mit csinálok rosszul, mert mindenből lehet tanulni. Aztán, amikor rákattintok, tök jól behúzott, az ő számait szépen emelgeti, így azzal kell szembesülni, hogy igazából azok a problémák, amiket felsorol, az valójában nem is webfejlesztői feladat, hanem szövegírási, vagy SEO kérdés, vagy marketing stratégia, vagy kereskedelmi stratégia, hogy valójában az az adott weblap miért nem hozza az ügyfeleket, vagy a számokat. Voltam olyan konferencián, ahol egy nagyon komoly tudású, nem akármilyen ügyfélbázissal rendelkező SEO szakember előadását hallgattam, és gyakorlatilag ő is a webfejlesztőkre mutogatott ezer ujjal. És bár igen, a webfejlesztőnek sok SEO-s, de technikai SEO-s feladata van weblappal kapcsolatban, de a feladatok nagy része nem webfejlesztői, hanem uram, bocsánat, de akkor az ő feladata hol is kezdődik? Amiért egyébként komoly pénzeket szed fel, már nem csak az auditálás az. Amikor egy weblap elkészült, mondjuk leauditálja, ki van még javítva, rendben van, és akkor kezdődik az igazi SEO munka. De előbb induljunk ki az alapproblémából, hogy eljön hozzám egy megrendelő, kér egy weblapot, célja van vele, teljesen mindegy, hogy milyen iparágról van szó, szobakiadás, webshop, szolgáltatás, értékesítés, bármi. Vannak olyan megrendelők, akik azt gondolják, hogy a weblap egy varázspálca, és akkor az, ahogy kész van, az úgy magától fogott működni. És ha az nem működik, akkor az a webfejlesztő hibája. Ha nincs a Google találatok első oldalán, akkor az megint a webfejlesztő hibája. Na, itt kell egy óriási nagy tévhitet eloszlatni, hogy a weblap egy eszköz, mint egy üzlethelyiség. Hiába építjük fel, festjük ki a falakat, töltjük fel áruval, attól még nem fogják tudni a környékbeli lakók, hogy az az üzlet odaépült, ott van, és lehet menni vásárolni, hanem azért még pluszba tenni kell. Tehát az, ahogy egy weblap elkészült, ott kezdődik valójában az igazi és folyamatos munka. És az már ott nem webfejlesztői, igen, kell hozzá sokszor, ha vannak új ötletek, valamit csinálni kell, javítani kell, stb., akkor ahhoz kellett a webfejlesztő, de az, hogy hogyan adod el a termékeidet vagy a szolgáltatásaidat, az már nem a webfejlesztő felelőssége lesz. Onnantól kezdve már
mi kell? Marketing és kereskedelmi stratégia. Na, ezek megint külön szakmák. Tehát önmagában a weblapot hibáztatni azért, mert nem jönnek az ügyfelek, az óriási hiba, félrevezető. Mert ha mögé nézzük, akkor valójában a folyamatos tartalomgyártás és a marketing munka szokott hiányozni. És lássuk be, hogy az oroszlán része az értékesítésnek valójában ez. A weblap csak egy eszköz, egy csatorna, amin keresztül mi kifejezzük, kihirdetjük magunkat. Tehát az, hogy valami működik, vagy nem működik, az azon múlik, hogy belerakjuk a folyamatos munkát és energiát és ötletelést, közösségi média jelenlétet, a hirdetéseket, akármit, abba, hogy jöjjenek-e a vásárlók vagy sem. Tehát összegzésként akkor összesíteném a felelősségeket. A webfejlesztő felelőssége az, hogy a weblap technikailag és kinézetre jó legyen. A SEO ember felelőssége, hogy ez a weblap láthatóvá váljon a Google számára. A marketinges feladata a kampány és az értékesítési stratégia, a weblap tulajdonos felelőssége pedig a folyamatos tartalomgyártás vagy gyártatás. Most végül nem fogok arra időt szakítani, hogy felsorolom a SEO-s feladatokat szakemberek szerint, azt inkább egy következő videóra hozom, és azt ki fogom egészíteni egyéb Google-ös tudnivalókkal is, mert szerintem ez nagyon hasznos lesz mindenki számára. És hát aki ezt végignézte, azt nagyon szépen köszönöm, és további szép napot nektek!